Igen, de gunshot az más. Szerintem az, hogy Máté agyonverte. Nem igaz. Máté agyonverted Ábelt. Merre menjünk? Szerintem ezen az ajtón itt hátra. Nem erre, amerre balra van az ajtó, aminál be van. Nézzük ma a farkas szemet. Jó, volt ez. Várjátok, állj meg, merre akartok most menni? Kimegyünk a főbejárat? Ki? Hát szerinted Coilhead mellett tudunk már mit csinálni? Na, akkor mondom merre, csak figyeld. Igen. Itt át kéne ugrani ezen. Mi a faszomat csinál már? Mi a geci? Leszokja. Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. Fogjátok be, csak gyorsan. A few moments later. Ó, hogy a k***. Sőt, Máté meg is ölt engem, szóval. Akkor a plug, akkor a low. Most már nem fogok elvédni. Máté! Gyere, nézhetjük együtt a cicás műsort. Hát most ilyen körbil vagy amúgy? Jó, akkor basszátok meg! Crew member, please refrain from immediate self-defense. Adj egy csókot. Instead, if the crew member is stressed, check the question like, how was your day? Thank you for your cooperation and happy travels. Bírom, hogy a felek rút amúgy csak leasszaszinálja valaki amúgy minden egyes bolygón. Várjál! Azt nem, erre gyere! Ó, várj, itt van egy ágy. Valaki leesett. Ó, nem már. Erik? Ver. Nem Erik leesett. De merre a kijárat? Itt jobbra. Nem tudom, de rátok hagyom. Tétek mostantól Coilhead. Szia! Egy Coilhead megtámad. Az gond. Jöjj! Ez mi a Várjál, Máté! Hey, you. You're finally awake. Srácok, sorikor az még ott van! Van egy anyázás, hogy beszélni jövök. Eventually. Ezt nem confirmed?
Gyere, gyere, gyere. Jó, várjatok, srácok, nézem a gumikacsámmal, csak nyugodtan, menjetek. Ennyire kicsi a hely. Ez ennyire kicsi a hely. Hello! Kutya vagy? Kicsit elköstük a falkat. Mi az Isten